Mi mindig színházi és tanítási évben gondolkodunk. Mindenkinek mindenféle szépeket kívánok. Kevés ajándékot, vagy sokat, vagy mit kívánjak? Pont annyiért, amennyiért ti vásároltok, vagy egészséget, nyugalmat, békét. Hát az ránk fér. Nem tudom, van-e itt olyan valaki, egyszer csináltunk egy olyan előadást, mert tényleg idegesít néha ez a téma. Nem tudom, talán 3 évvel ezelőtt volt egy olyan január 10-i előadás, hogy végre véget ért a karácsony. Ki az, aki ott volt? Ti ott voltatok, ugye? Vannak, akik ott voltak. Szóval még körüljárjuk néhányszor ezt a témát, de ha már említettem, január 10-én először fog jönni hozzánk Kútvölgyi Erzsébet, és Edith fog játszani Tamási Zolival, ő még nem tudja, hogy bele fog játszani, de majd ez egy nagyon jó kis páros lesz. És akkor a Diris őrültekről is hozzájuk tartozó pszichológusokról lesz szó. Na, hát akkor köszönjük szépen, és akkor még a nálunk okosabbak mondásait felolvassátok. Én is. Szegény, aki semmire sem vágyik, birtokában van a legnagyobb kincsnek, maga magának. A gazdag, aki epet valami után, nyomorult rabszolga. Anatole France. Légy bár rengeteg földura, és birtokolj végtelen sok mérő rétet, holtan be kell érned 3-4 rőfnyirel. Filisztion. Ne törekedj gazdagságra. Ha megszerezted, megöl az unalom. Auguste Renoir. Nem az a szegény, akinek kevés a vagyona, hanem az, aki többet kínál. Szeneca. A pénzt még piszkos zsákokban is szívesen fogadják. Livalek. Nem hallottam. Nem tudom ki ez. A cinikus az, aki mindennek tudja az árát, de semminek sem az értékét. Oscar Wilde. Ha a kemény munka olyan csodálatos dolog lenne, valószínű, hogy a gazdagok mind maguknak tartanák meg. A pénz olyan, mint a trágya. Ha egy helyen halmozott fel, bűzlik, ha szétteríted, hasznos. Michael Ford. Pénz okos embernek zsebben ülő szolga, az ottalan embernek zsebben ülő úr. Gárdonyi Géza. Amikor fiatal voltam, azt hittem, a pénz a legfontosabb dolog az életben. Most, hogy öreg vagyok, már tudom, hogy az. Oscar Wilde. A pénzteremtéshez pénz kell. Az a röhög, hogy hogy hívják a faszitek? Nagyon jó. Majd maga mondja, de a végén. De neked nem mondta, hogy Gárdonyi Gézát. A pénzteremtéshez pénz kell, de nem feltétlenül a sajátod. Robert Toru. Kiyosaki. Manapság minden nagyobb vagyonszerzésnek magánértesülés az alapja. Oscar Wilde. Emlékszik bárki olyan időkre, amelyek nem voltak kemények, és amikor nem voltunk szűkében a pénznek? Ráadó Emerson. A pénz jobb, mint a szegénység, már csak anyagi szempontból is. A pénznek nincs halála, a pénz örökké való, és az iránta érezhető imádat határtalan. Edgar Lorenz, doktorov. Az adócsalás az egyetlen szellemi tevékenység, ami némi hasznot hoz. John Maynard Keynes. A pénz talán megrontja a jellemet, a hiánya viszont semmi esetre sem teszi jobbá. John Steinbeck. A kormány az a testület, ami mindig megtartja, amit ígér. Ha pénzt ígér, azt is megtartja. Karinti Fidesz.